Sziasztok, Viktor vagyok, ez pedig itt egy újabb videó a Masters projektről. Igazából ezt már régebben fölvettem, csak ebben megmutatom, hogy kipróbáltam az Arduino-s motorvezérlőt az autóban, hogy szuper áll-e. Az első egy-két indításnál fura dolgokat csinált az autó, meg nem is indult. Mint halljátok, elég érdekes hangokat adott ki. Olyan csattanás volt, mintha nem húzta volna időbe vissza az önindító a fogaskereket. Mindjárt újra próbálom indítani. Hát igen, elég érdekes hangokat produkált, viszont később mindenféle beállítás, módosítás nélkül egy újabb próbálkozásnál elkapta az indítást és járt vele az automotorja. De alapjárat nem volt, mert azt még nem kötöttem be, meg nem is tudtam, hogy előjem be, illetve nagyon dúsan futott üzemanyagban. Meg hát épp csak annyi minden volt bedugva, hogy beinduljon a motor. Itt a következő klipen már az látható, hogy megérkezett az autóhoz a wideband O2 szenzor, mert ugye az előző próbanyításnál a gyári Neuroband-el ment. Ez egy Bosch LSU 4.9-es lambda szondát használ, és a készülék az maga az AM-nek az X-Series widebandje. Mint látjátok, dolgoztam rajta, ugyanis be akartam építeni a Mazdának a kis ventilének a helyére, de nem volt hozzá sehol ilyen beépítőkeret, normális, úgyhogy modelleztem egyet. Aztán 3-4 nyomtatóval kinyomtattam, egész jó sikerült. Ezt a modellt elérhetővé tettem Thingiverse-en, szóval bárki, aki ezt így szeretné beépíteni, ahogy én tettem, azt töltheti a modellt ingyen és kinyomtathatja magának. Egyelőre itt tartok a projekttel. Az előző videóban mondtam, hogy továbbra sem állok el a saját PCB-től, ezt fenntartom, viszont most kicsikét több időt szánok rá, úgyhogy abból lehet, hogy még egy jó hónapig nem lesz semmi. De megvannak a rajzok, nézegetem, optimalizálom, és igyekszek úgy igazítani mindent rajta, hogy elférjek a gyári dobozban. Tartsatok velem a jövőben is, azért lassan összeáll a dolog, vagy legalábbis van haladás. Minden jót, sziasztok!